Bum, bum, bum. Karigitget! Sziasztok, Jester vagyok, és ez itt a Mers vagy Mers videó első része. Nem tudom, lesz-e több, szerintem lesz, mert ott mindenféleképpen szeretnék. Kiírtam Facebookra, hogy írjatok feladatokat, hát írjatok is jó sokat, én pedig kiválasztottam egy jó párat, amiket most meg is fogok csinálni. Ha mondd ma a kinyitott szájjal a P betűt, ha mondjad ma ki. P betű. Ha csak szimplán nyald meg, az kész, ennyi. Kész. No, szingingeljél ma egy kicsit, légy szíves. Most múlik pontosan, engedem, hogy menjen. Tátongó szívében, szöges csőrében szalmaszál. Magamat ringatom, még ő landol egy almafán. Az Isten kertjében, almabort inhalál. Az álmok foltos indiánlóván. Köszönöm szépen akkor ezt a koncertet, nagyon köszönöm, hogy itt voltatok mind a 60 000-en, iszonyatosan jól esett ez nekem, hogy ezt így éladásba előadhattam nektek. Most és ennyi volt, köszönöm szépen nektek. Mindenki legyen madár, és este ne egy kukában. Nem érted meg? Táncolj! Táncolj! Goodbye to the people who hated on me. Goodbye to the people who loved me. Goodbye to the people who trusted me. Goodbye, goodbye to everybody. Now I need some changes in my life. Now I need to move on in life. Now it's time to say goodbye. Goodbye, goodbye to everybody. Ha parkőrözzé ma? No, parkőr, csak ennyi egyszerűen. Őszintén. Biztos vagy benne? Ne, ez nagyon veszélyes. Akkor jó. Akkor megcsináljuk. Fúj, hagyd abba! Don't you get hallenge. Gyakoroltam az angol kiejtést. No, von tejföl? Gyerekek, az a helyzet, hogy elfogyott a tejföl. Bocsánat, nem tehetek róla, de elfogyott a tejföl. Na hát akkor ennyi lett volna ez a Mers vagy Mers videó. Remélem, hogy tetszett nektek. Ha tetszett, akkor azt jelzitek like-ban, kommentben, megosztásban és ilyenekben. Köszönöm a figyelmeteket, maradjatok továbbra is velem, és legyetek jók. Sziasztok! Szeretem az őszt. Ne üvöltözz már, kit érdekel, maradj már csöndbe.